Amikor én megszülettem, lehettem olyan 6 hetes, kimentem az utcára egy langyos nyári eső után, találkoztam ott egy régi jó komámmal, aki akkor már egy fél literrel huncutabb volt, mint én. Azután sárból gyúrtunk ökröket, szekeret és zsákokat, vagy felraktuk őket a szekérre, hogy elmegyünk őrölni a malomba. El is indult. Abban az időben még vízimalom őrölte a gabonát, de éppen nem volt otthon. A Molnár ott sétált a víz tetején, és megkértük, hogy hívja haza. Aki erre addig integetett, kiáltozott, még végül előállt a malom. Mi pedig elkezdhettünk őrölni. Mivel azonban a Molnárnak nem volt tömőfája, lekapta a fejemet, és azzal tömte meg a zsákokat. Amikor aztán végeztünk és hazafelé tartottam, találkoztam egy csapat lánnyal, asszonnyal, akik már messziről nevettek. Mit nevetnek? Kérdeztem tőlük. Magának nincsen feje? Válaszolták. Akkor vettem csak észre, hogy az ott maradt a malomba. Visszaszaladtam át, érte feltettem a nyakamra, és mentem tovább. Ám a lányok, asszonyok megint csak nevettek. Hát most mit nevetnek? Kérdeztem újfent. Magának hátul van az orra, válaszolták ezúttal. Erre csavarintottam egyet a fejemen, hogy rendesen álljon, és mentem tovább hazafelé. Ekkor azonban eszembe jutott, hogy az ostort leszúrtam a malom mellett a víz szélébe. Visszamentem hát azért is. De mire odaértem, az ostor nyírből egy nagy fa nőtt, az ostor pedig fent volt a tetejében. Fölmásztam át érte, és amikor fölértem, látom ám, hogy egy nagy karvaj üldöz ott egy sereg apró madarat, és minden áron el akarta kapni őket. Ekkor azonban a madarak mind berepültek az ingem derekába, meg a gatyám szárába. De én sem voltam rest, és egy madzaggal gyorsan összekötöttem az ingem és a gatyám, és örültem, hogy most mennyi madarat fogtam. Igen ám, csak hogy az a sok madár az ingemben meg a gatyámban mind elkezdett csiripelni, károgni, víjogni, mondtam magáit mindegyik a maga nyelvén, aztán egyszer csak felszálltak velem, s vittek magukkal messzire. Az adriai tengerpartján asszonyokat láttam mosni odalent, akik felpillantva az égre így kiáltottak, ó, de nagy madár! Én azonban úgy értettem, hogy old meg a gatyád! Erre én meg is oldottam. A madarak kirepültek belőle, és én belepottyantam a tengerbe. De úgy szétcsaptam magam körül a vizet, hogy a tenger menten kiszáradt, a halak meg ott maradtak a szárazon. Gondoltam, most jól megszedem magam hallal. Tovább nem is időztem ott, hiszen már úgyis messzire kerültem az otthonomtól, el is indultam hazafelé, Melegországon keresztül. Ez egy igen furcsa ország volt, ahol a házakat nem is a földre építették, hanem úgy ember magasságnyira a levegőbe. Aztán létrán kapaszkodtak föl hozzájuk. Meleg országot igen nagyra termett emberek laktak, és igen nagy volt általában minden. A templom például akkora volt, hogy 4 huszár várakozott benne lóháton egyen, és amikor a pap elkiáltotta a Dominus Vobiscumot, az egyik huszár megsarkantyúzta a lovát, vágtatott egy jó darabig, aztán oda kiáltotta a másiknak, a másik a harmadiknak, a harmadik a negyediknek, ő pedig felkiáltotta a kántornak, aki ott végigvárta a misét, jól esett annak a reggeli, de nagy baj nem volt, mert szalonnából volt az oltár, kolbászból voltak a gyertyák. A tornya ennek a templomnak nem különben nagy volt, amikor például építették, 2 ács leejtette a tetejére a baltát, és az egyiknek, mire földet ért, kirohadt a nyele. A másik pedig még odafönt lerepült a nyeléről, s mi alatt zuhant lefelé, egy pacsírta belefészkelt, s mire leért, ki is költötte a fiókáit. A harangja meg akkora volt, hogy be se fért volna a toronyba, ha nem úgy viszik föl csengettyű korában, s nem ott nő meg. Na, nagyon nagy meleg volt mindenfelé. Akkora, hogy a disznót elég volt leölni, és beletenni egy nagy tepsibe, aztán kilökni az ablakon, meg berántani, és már meg is sült. De így se töltöttem sok időt. Csak hamar eluntam magam, s folytattam az utam hazafelé. Így kerültem Hidegországba. Ott meg olyan hideg volt, hogy a tojás fehérje például olyan fényesre fagyott, hogy éjszaka is lehetett a fényénél újságot olvasni.
Beszélni csak azok tudtak egymással, akik az írást is ismerték, mert amint kimondta az ember a szót, abban a minutumban odafagyott a szájához, aztán úgy kellett onnan leolvasztani. Ám Hidegországban sem töltöttem sok időt, csak hamar folytattam az utam hazafelé. A végén azonban úgy meguntam az utazást, hogy leszúrtam az ostornyelet a földbe, és felmásztam rajta az égbe. Ott találkoztam a nagymamámmal. Agyonisten, jó napot, nagymama! Tessék adni lekváros kenyeret? Jaj, fiam, mondta erre. Nem szoktunk ám mi itt enni? Nem, hát akkor hogy lehet innen gyorsan lemenni? Rémültem meg. Volt ott egy öreg ember. Neki is elmondtam, hogy szeretnék lemenni, mert itt nem lehet lekváros kenyeret enni. Az öreg embernek akkor eszébe jutott, hogy van itt egy láda korpa, és ha abból kötelet csavarunk, azon majd leereszkedhetek. Szó, ami szó, meg is sodrottuk jól, de valahogy belesodortunk egy egeret is. Így miközben ereszkedtem lefelé, az egér elrágta a köteletén, meg lepottyantam a földre. Azt hittem, valahol Jászbirényben vagyok a nagy templom körül. A fenét, dósán voltam a falu végén. Bele is fúródtam, vagy 2 tölnyire a földbe, aztán kiabálhattam, hogy ássanak ki! De nem ásott ki senki. Úgy kellett hazaszaladnom egy ásóért, és kiásnom maga. Ilyenféleképpen telt hát el a gyermekkorom, melyből többre nem is emlékszem már.